Sziasztok! A mai videóban takabokázni fogunk. Elnézést, hogy eddig nem volt ilyen takaboka videó, és csak ilyen azért is elnézést, ilyen sima sorcak voltak, de most már lesznek ilyen tök jó Robloxos és takabokás videók, és sokan kérdeztétek, hogy miért nem volt, vagy igazából nem kérdeztétek, de én csinálok, de nem kérdeztétek sokan, de csinálok takabokás videókat, meg ilyesmiket. Hát igazából nem tudom, miről fog szólni a mai történet, csak megy. Nem is húznom tovább az időt, kezdhetjük a videót. Reggel. Egy újabb csodás nap. Ma szívem marad itt van a gyerekekkel, mint egy kislányommal, szóval viszek neki tejet. Kicsim. Elnézést. Egyébként ez annyira tetszik egyébként ez az ágy, szóval, hogy nagyon tetszett. Csak nem tudom belefektetni, mindegy. Na gyere. Szépen. Meghúzom fel. Rendben szívom. Gyere, mosakodjunk meg. Kis mostat. Kis. Gyere. Ja. Ugye most apa fog vigyázni rátok, rendben? Rendben, anya. Minden okés legyen. Okés. Szia, puszi. Szia, szívem. Szia, kincsem. Jaj, a virágot teszed már ki. Tudom, 2 virág van. Apa, éhes vagyok. Ó, Istenem, nekem milyen korán felkelnem. Már igazából 8 óra, szóval nincs is annyira korán. Kicsim, hogy már 1 órára. Ja, már 1 óráig nyújtok neked, hogy kérem már. Majd esetleg csak leveszem a tabletemet töltőről. És átülök az ágyra. Na, rendben, akkor vele is öltözök. Nem mondd el anyádnak. Gyerekek, jó reggelt! Jó reggelt! Mi? Mi van? Na.
Mi? Elnézést, srácok, valami bug van a tökabokában. Az én tökabokámban valami bug van, vagy nem tudom. Na, így. És rátetezik ki fog. Hogy már meg nem ezt annyi. Megmondtam, mit csináljak. Jaj, hív már a barátnőm. Nem beszélek vele, nem beszélek vele. Hisz minket várunk, tudod? Nem érdekel, beszélek vele. Szia, szia, Mízus! Ó, elnézést. Mízus, minden a kis csak tudod, a tesóm. Folyamatosan izé. Ne veszekedjetek már. Na, most lekeltenem, már nem kell reggelizni. Oké, szia, szia. Ja, most nem veszem fel. Ez nem szép dologám, hogy nem veszed fel másra a telefont. Jó van. Hey, szia! Hey, szia! Na, gyerünk, lányok. Anyátok már egyébként elment dolgozni. Ja, királyság. Elnézést a háttérzajért, nem tudom, hogy hallatszik-e. Kiszívom, ide ülj el, jó, rajzolgassál. Rendben. Kezdem ezt a rózsaszín virágot. Hova tűnt a szemüvege? Elnézést, srácok, csak eltűnt a szemüvege, és a virág... Ja, Isten, mindegy, hagyjuk. Hogy volt itt? Elnézést, nagyon bágos mostanában az. Kis csillagom itt van. Tudom, hogy kicsit furrának hangzik, a kis csillagomnak hívja az apa a kislányt. Egyébként elfelejtettem elmondani a neveket. Szóval ő itt. Elnézést. Szóval ő itt Noémi. Igen, Noémi. Ő itt Elize. És ő itt Adél. Szóval, ja. Szóval Noémi, Elize és Adél. Kislányom, te nem akarnál segíteni? Hát inkább gémelek, te lányom. Én is gémelek. Majd én nézzünk tévét. Jó. Megcsinálni a reggelit. Jaj. Elnézést, srácok, csak elfogyott a békön, szóval még teszek a kosárba. Még egyszer elnézést, csak szeretem, hogyha tele van a hűtő. És hát nem volt tele a hűtés. De hogyha nincs tele a hűtő, ezért most elnézést, de most teszek. És az utolsó. És most 4-en vagyunk.
találni. Egy dolgom van már tárolni is. Elnézést, csak múltkor mit pakoltam ki, akkor az összesbe belement víz. Szóval ezért elnézést. Mit kértek a tojáshoz? Kakaót? Nem. Limonádét. Rendben. Ugye kettőtöknek lehet csak limonádét inni, a picinek még csak tejet. Én pedig kávézom. Most már nem berendetem a kicsinek. Tegye már fel. És ezt kézzel megfogtam, elnézést. Mert én egyébként izével szoktam. Tollal. Így. És nem szívom, annyira sietnie kellett, hogy nem is tudott kávézni, szegény. Gondolom. Jaj. Az jó volt. Elnézést, srácok, a bakikért. Aztán inkább elfelejtettem babatápat letenni. És azért is elnézést. Jaj. Mindjárt a lányom még csak ezt teszi. Azt mindig lehozom. Készen van a reggeli. Veszem, hogy ő még nem tud járni. Mi van, most nincs itt anyád, ezért most én ülök melléd. Hol is van a villád? Mondtam elnézést. Mondtam már neked, hogy Szumcsik, akkor mondtam már neked. Rengetegszer adj el, hogy vedd ki a cumidat, mielőtt jön. Mindegy. Én erre ügyes volt. Ezt berakom ide, és ezt is. Készen van, gyerekek, már rég a reggeli. Jól van, akkor csak éppen tévéztünk, és nagyon érdekes filment cápákról szól. Itt van egy cumid. Ott fordítva. Itt van ilyen. Ez nagyon finom volt.
Na, tegyetek be. Hát ennek még mindig nem tudom, hogy milyen neve, de mindegy. Jó. Mit szólnátok, hogyha elmennénk a egyik barátnőtökhöz? Okés. Nem. Akkor menjünk, gyertek. Which... Ja. Elnézést. Jaj, elnézést. Szóval itt akartam egyébként teleportálni, csak nem sikerült, ahogy láthatjátok. Megcsináltam őket. Nem, ez a... Jó, kik gyerekek. Nagyon finom volt egyébként ez a reggeli. Ja, igen, nagyon finom volt ez a reggeli. És mi volt itt, gyerekek? Valaki csenket. Nyissátok ki. Nem én. Jó van, akkor tegyétek rendben. Istenem. Jaj. Sziasztok! Szia! Beengedsz? Ez persze, várj. Egy ilyen babakocsit, ez megmaradt kicsi koromról. Így könnyebb lesz tolni. Köszönjük szépen. Sziasztok! Na. Örülök, hogy látlak titeket. És egyedemes fog megszeretni a kis húgom, de most addig megkaphatjátok. Picike, megfogad, Léci? Na, gyertek. Anya, vendégek jöttek. Kicsodák? Nem voltam beszélve, de értek valaki még. De király. Mondta, hogy jönnek be. De hogy most így ugyanolyan ruha... Ugyanolyan ruha van náluk, de mindegy.
Sziasztok! Úristen, valami kávét, vagy valami ilyesmit, köszönjük. Nem. Na, csajok, ti üljetek le így négyen, pont ez 4 személyes, ez azért. Ja, pedig ide a fotelre. Te kicsit most ide rakjuk. Nyugodtan most letehetitek a cumis üveget és a kulcsot is. De hát most igazából nincs túl sok mindenünk, sőt bögrénk sincsen, szóval most ebből tudok ízelni. Torta és magyarókrémünk van. Torta és neked magyarókép, lányok már reggeliztek, de valami picikém kérsz valamit? Ja, itt neked itt van a tejecske, szóval neked már van. Oké, és akkor, ja. Köszönöm szépen, nem kérek kávét, ittam már otthon egy kávét. Rendben, én azért iszok egyet, szóval, hogyha kérsz, mert nekünk tudom, mi nem vagyunk annyira gazdagok, mint ti, szóval nekünk ilyen üres dolgaink van, tehát ez a ízünk is üres. Ha bár van egy ilyen séfkönyvünk, szóval, ha szeretnétek, akkor innét nézhetek valamit, amit szeretnétek ebédelni. Ezt szeretnétek ebédelni, rendben, akkor csinálok nektek. Elnézést, látszok, mert mossam meg őket, mert sajnos nem volt rá időm. Szóval jaj. Mennyi kell várjatok? És csirkehoz egyébként ezt a receptet én is most fedeztem fel. Ez egyet többet csinálom, nem tudom. És hogyha neked, amit egy kettőt csináltam, és egy kicsinek még van itt egy ilyen baba micsodája. Van, mindenki fogjon egyet. Elnézést. Na, neked kettőt, mert egyet tudom, hogy nem jön akció. Egyet. Mert ugye te férfi vagy. Biztos jobban tudod, mert neked már megszületett a harmadik gyereket, nekem még nem. Hány hónapos? Csak most lesz 1 hetes, szóval még nem látszik annyira. Szóval, ja, de majd születni fog, szóval természetesen jobban tudhatod, mert már neked megszületett a harmadik gyerkőcöd. Valamit inni kértek? Én nem, köszönöm. Ja, én sem szeretnék most inni. Rendben. Igazából csak ezért jöttünk, nem tudjuk, hogy vagytok, piciken megfogadj. Megkaphatjátok a ezt a babakocsit. Köszönjük szépen. Sziasztok. Na. Szóval, lehet, hogy nem így ültek, nem tudom, hogy ültek. Ja, és hogy... Elnézést a háttérzajért. Csak itt jönnek a traktorok, mert ugye faluban lakok, és itt jönnek folyamatosan a traktorok. Jaj,
Faszom is, mikor. Szívem, nyisd ki az ajtót. Anya! Hol voltatok ennyi ideig? Csak elmentünk a barátainkhoz. Ó, sajnálom. Bocsánat. Semmi baj. Gyertek be. Úgyis este van már. Ó, kaptatok babakocsit? Igen, kaptam babakocsit. Na, rendben, akkor menjünk fel fürödni. Ettetek ott, vagy csináljak valamit? Csinálok nektek valamit, rendben. Mondjuk pizza, az jó lesz vacsorára? Pizza, imádom a pizzát. Igen, tudom. Akkor csinálj nektek pizzát, csak van ilyen is, tudom. Ja. Elnézést, csak veszek elő még több pizzát. És akkor egy ilyen babajzét. Jó van. Limonádé. Tudom, hogy nem mosogattatok el. Mindegy. Nagyon hiányoztál egyébként. Nagyon hiányoztál. Úgyhogy nem tudom, de hiányoztál. Hiányoztam, de aranyos vagy. És nem tudom, hogy ki hol ült. Nagyjából szerintem így ültek egyébként. Nagyon finom lesz a vacsora. Nagyon szeretem a pizzát. Ja, én is csináltam. Szóval neked mindig 2 jut. Jaj. Jézusom! Elég még kíváncsi voltam, azért teszteltem le egyébként. És a villami nagyon beváltnánk. Gucci. És egy kicsinek pedig tej. Jöhetek vacsizni. Rendbenként sem már is jövünk a vacsizni. Na. Na végre, Istenem. Szóval gyertek. Szia, picikém, lerakjuk ide a cumit, jó? Meg ezt most nem fog kelleni. Ezt addig ide berakjuk. És bevitetjük ide a kicsit. És nyam, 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 nyam.
lesz valaki. Egy gyerek. Egy kis teljecske. Egy nagyon ügyes ez a baba. Jöhettek vacsorázni. Na végre, először mindig ezt a kicsit kell megetetni. Ne halljon éhen. Ó, gyerekek. Ó, gyerekek, hagyjátok már abba, a kicsi is elkezd sírni. És akkor mi van, hogy a kicsi elkezd sírni, világ vége? Jaj, szívem. Jaj. Tudod, hogy milyen, akkor egész nap sír, vagy egész éjjel sír. Hogyha ti mérgesek vagytok. Na, de most már irányba elnyalulni. Elnézést a határzajért. Jaj. Na, akkor menjünk fel. Aj, nem hagytam a telefont. Na mindegy. Úgyis mindjárt vége lesz a videónak. Na, fent is vagyunk. Na, így. Úgy ezt jó elkicsit. Na gyerekek, fürdés és alvás. Jó, én kezdem a fürdést. Jaj, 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 jaj. Jó, hát kész is vagyok. Én most a fogamat. Már alszok rendben? Oké, és én akkor megyek. És készen vagyok már. Hát jó. De készen vagyok, akkor én is megyek aludni végre. Akkor mi is elmennünk egyet pancsolni. Nem picikkel megyünk egyet is pancsolni. Ez ma már nem fog kelleni. Jaj, de jó. Jaj, de jó. Rendben, mi is készen vagyunk. Úgy próbálom ebbe befektetni, csak nem sikerült. Most rakom. De. Ja, mindegy, itt lesz. Ezért már felejtettem átváltani az estét. Mert szívem, okés. Okés, készen vagyok. Na, készen vagyok én is. Mehetünk aludni.
Elnézést a hatásszakvéget. Nos, srácok, ennyi is lett volna ez a videó, remélem, hogy tetszett. Kérlek, iratkozzatok fel. Na, sziasztok!